Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Remélem, hogy mindenki jól hall engem. Nagy örömömre szolgál, hogy ismét együtt lehetünk, és a jövőben szerintem még többet és még többen leszünk együtt, ugyanis ez ügyben lesz egy kis változás. Köszöntöm akik jelen vannak, köszöntöm akik az interneten keresztül hallgatnak engem élőben, és köszöntöm azokat is, akik majd felvételről hallgatnak engem. Szedlacsik Miklós vagyok, a PPH vezetője. A mai nap lesz olyan témánk, ami befejezése az eddigi témáinknak, ez a sikeres ember cselekedeteinek élettörvényei, ami azt a célt szolgálja, hogy az életedben, illetve a tevékenységedben könnyebben haladjál. Úgyhogy el is kezdem. Kérdezem tőletek, láttatok már anyagilag független szabad alkalmazottat? Nincs ilyen. És nem is lesz sose. Egyre inkább nem lesz. Tehát nincs ilyen. Nem létezik, nem tud létezni. Tehát most ez az ember, tehát az embernek az a jó, ha úgy tartják, mint az oroszlánt a ketrecben. Hogy az oroszlán azért vadállatként békében van, mert kap enni. Érted? Te most inkább hogy élnél? A szabadon, a vadonban, most ha oroszlán lennél, hogy élnél inkább? Szabadon a vadonban úgy, hogy vadászol, vagy úgy, hogy be vagy zárva állandóan egy ketrecbe. Az alkalmazott, az be van zárva állandóan a ketrecbe. És azért, mert kap enni, kúsba van. És gondold végig, így élnek az emberek. Azért, mert kap egy kis, megvan a napi betevő falata, meg melegbe van, ezért kúsba van. Ezért, el vagyunk, mint a befő. Lehetne ennél rosszabb is. Vagy nem így vannak az emberek? Vagy mondom, ha oroszlán lennél, melyik lennél szívesebben? Gondold végig, melyik lennél szívesebben? A ketrecbe, akinek nem kell vadászni, megkapja a kaját, van fedél a feje fölött, vagyis hát az azt jelenti, hogy fűtött, vagy szabad, és inkább vadásznál. Hát én még nem hallottam olyat, hogy oroszlán éhen halt volna. Hallottál olyat? A vadonban. A vadonban még nem volt olyan. Tehát magyarul az, aki tud vadászni, mert hagyták, hogy vadásszon, vagy megtanították, hogy vadásszon, az nem hal éhen. És ugyanígy működik az ember. Tehát a PPA azért van, hogy te megtanulj idézőjelben vadászni. És megtanulj szabaddá válni, szabad emberré válni. Olyan, aki képes önmaga fenntartani magát, és nem rászorulni a környezete segítségére. Mert a nyugdíj az a környezet segítségéből származik. Mindenféle segély az rászorulást jelent. De az alkalmazotti lét is rászorulás. Most képzeld el, most ha az alkalmazottaknak azt mondanák egyik napról a másikra, hogy ki vagy rúgva, és nem lenne semmilyen segély, hány napig élnének túl? Tehát az a normális, hogyha mindenkinek nem lenne egy alkalmazotti állása vagy munkahelye, és elbocsájtanák, és nem lenne állami segély, akkor az a normális, hogy mindenki meghal? Nem, mert a vállalkozók egy se halna meg. De az alkalmazottak jó része pár hónapon belül földobná éhen a talpát. Mert nem képesek arra, hogy teremtsenek. Csak az képes, akiben van teremtő erő. És azért nincs benned teremtő erő, mert kinevelték belőle. Nem azért, mert nem volt eredendően. Tehát benned van a teremtő erő, csak el van nyomva. Ellaposították a teremtő erődet. Minden gyerekben benne van a túlélés, a teremtő erő. Csak elértél oda, hogy egyszerűen nem tudod mozgásba lendíteni a teremtő erődet, mert nem tudod, hogy kell. Hát vannak olyan emberek, akik a következőt teszik. Sajnos sokan vannak olyanok. Azt csinálják, hogy nem képesek arra,
hogy az univerzumból merítsenek energiát. Ugye erről már beszéltem, de ezt most kiegészítem, azt a beszédemet, amikor erről beszéltem. Ugyanis a legtöbb ember sajnos úgy merít energiát, hogy valaki másból merít energiát. Tehát ugye elmondtam azt, hogy 4 helyről lehet energiát meríteni. Lehet az élelemből energiát meríteni, lehet a másik szeméből energiát meríteni, tehát valamelyik másik, vagy valakikből, valamilyen másik személyekből, vagy szeméből energiát meríteni, lehet a természetből energiát meríteni, és lehet az univerzumból energiát meríteni. A legkönnyebb egyébként, szerinted melyik? A 4 közül melyik a legkönnyebb? A másikból? Nem. Az univerzumból nyerni az energiát. Tehát az univerzumban korlátlan energia van, tehát a legkönnyebb az univerzumból merített energia, hiszen onnan korlátlan energiát tudsz meríteni, és bármikor tudsz energiát meríteni. Tehát ezért a legkönnyebb. Na, de mégis ezt használják az emberek legkevésbé. Ez úgy működik, hogy az ember az automatikusan a szüleiből, tehát amikor kicsi, a szüleiből meríti az energiát. Ebből kifolyólag, mivel a szüleiből meríti az energiát, ezért, ha nem tanul meg gyerekként máshonnan is energiát meríteni, vagy felnőttként máshonnan is energiát meríteni, akkor alapvetően kell neki egy másik személy arra, hogy energiát merítsen. Tehát ez úgy működik, hogy a gyerek az 2 dologból merít energiát, a táplálékból és a szüleiből. Nézd meg azt a gyereket, akikkel a szülei nem foglalkoznak, piciként, vagy nagyon keveset, annak nincs is annak a gyereknek energiája, állandóan beteg. Tehát minél kevesebbet foglalkoznak a szülők a gyerekeikkel, annál kevesebb a gyereknek az energiája, és ez abban nyilvánul meg, hogy nem tudja leküzdeni az immunrendszerre a baktériumokat, vírusokat, betegségeket. Nincs energiája még arra se, hogy kellően figyeljen a környezetére a gyereknek, ezért balesetek érik az ilyen gyerekeket. Na most, ha kellő energiát tud nyerni a szüleiből, akkor a gyerek az egészséges. Hogy tudja az energiát nyerni a gyerek a szüleiből? Hogyha a gyerekkel foglalkoznak a szülők természetesen. Nyilván nem csak a szülő kell, szülő oldja meg ezt a problémát, hanem meg tudja oldani a nagyszülő is ezt a helyzetet. Tehát a nagyszülőből ugyanúgy tud energiát nyerni a gyerek. Sőt, egy idegenből ugyanúgy tud energiát nyerni a gyerek. Tehát semmi gond nincs ezzel. Tehát ösztönösen ebből a 2 energiából nyerjük az energiánkat. A táplálékból és a másik szeméből. Azok a gyerekek, amelyik ilyen túlságosan önzővé válnak gyerekként, magyarul azt jelenti, hogy a gyereknek, amikor kellene, hogy kialakuljon az önállósága, ezt az önállóságát nem alakítják ki, ez egyébként már pár éves korban kellene, hogy kialakuljon. Az azt jelenti, hogy a gyerekkel sokat kell foglalkozni kicsikén, meg kell tanítani arra, hogy önállósodjon, tehát az azt jelenti, hogy például tudjon játszani saját maga. Meg kell tanítani arra, hogy tudja magát lekötni. Ő saját maga, tehát hogy ne szoruljon mindig rá a felnőtt energiájára. Az a gyerek, amelyikkel sokat foglalkoznak kicsiként, és megtanulja azt, hogy ő önállósodjon, az a gyerek képes arra, hogy önállóan működjön, a szülőtől függetlenül, és képes arra, hogy a természetből nyerje az energiát. Tehát magyarul, amikor a szülő nincs a környéken se, ő akkor is tökéletesen el lesz, mert képes arra, hogy a természetből megkapja az energiát. Sőt, ha kicsit jobb képességei vannak annak a kisgyereknek, akár már arra képes, hogy az univerzumból szerezzen magának energiát. De ezt önállóság híján a gyerek erre nem képes. Na most a gyerek nem lesz önálló akkor sem, ha nem foglalkoznak vele eleget,
És akkor sem, ha túl sokat foglalkoznak vele. Még egyszer, tehát a gyerek nem lesz önálló, akkor sem, hogyha nem foglalkoznak vele eleget, meg ha túl sokat foglalkoznak vele. Ha túl sokat foglalkoznak vele, akkor gyakorlatilag azért nem lesz önálló, mert nem tanulja meg, hogy maga merítsen a természetből, vagy az univerzumból energiát azzal, hogy önállóan képes órákat működni. Így érthető? Az a gyerek, amelyik pedig nagyon magára van hagyva, az meg nem kapja meg a szülői szeretetet, a szülői gondoskodást, és azt a kezdeti energiát, amit a szülőtől tanulnia kellene, és kezdetben, mivel szinte csak a szülőtől kapja az energiát, ezért ugye már az elején nem lesz energiája, és mindenféle baja lesz szegény gyereknek. Tehát ezt jól kell csinálni magyarul, gyerekkorban. Na most mi van azzal, hogyha valakinél ezt rosszul csinálták? Mert a legtöbb embernél sajnos ezt rosszul csinálják. Vagy agyonnyomják a szülők a szeretetüktől a gyereket, vagy nem foglalkoznak vele. Tehát köztes út az ritkán fordul elő. Ha nincs megtanulva az embereknek, gyerekkorban ez a dolog, akkor mindig rászorul mások energiájára. És ezért a következőt fogja csinálni, energiavámpírkodik. Tehát magyarul megpróbálja mások energiáját elszívni. Hogy csinálják ezt az emberek? Felnőttként ezt úgy csinálják, hogy maguk alá gyűrik az illetőt. Tehát magyarul nekem van igazam, neked nincs igazad. Elven valahogy fölé akarnak kerekedni a másiknak. Ezt egyébként már gyerekként is csinálják gyerekek, hogy fölé akarnak kerekedni a másiknak, és azáltal, hogy fölé kerekednek a másiknak, elszívják a másik energiáját. Mondok erre példát. Nekem voltak olyan osztálytársaim középiskolában, jellemzően arra figyeltem inkább ezen a területen, talán az általánosban nem volt ilyen hangsúlyos, de középiskolában már egyértelmű, hogy én mai nyelven azt mondanám, hogy elnyomó gyerekek, szó szerint. Tehát az elnyomásuk révén elnyomóként helyezkedtek fölül másokon, hát nyilván akik hagyták ezt, és szó szerint így merítettek energiát ezek a tinédzserek, akkor az én időmben. Jó, ezt rendszeresen gyakorolják emberek, hogy a kijelentéseikkel rossz érzést keltenek a másikban, és ezáltal megszerzik a másik energiáját. Tehát ez úgy nyilvánul meg, hogy annak lecsükken az energiája, és ő meg jól érzi magát, jobban érzi magát, mert felülkerekedett a másikon. Tehát ez a győztes-vesztes állapot, helyzet, egy vesztes mindig rosszul érzi magát, egy győztes mindig jól érzi magát, a győztes azért érzi jól magát, mert a vesztes rosszul érzi magát, és az ő energiája átszáll a győztesbe. Jó, ez így ugye világos. Na most meg kell tanulni az energiáknak a működését, és meg kell tanulni, hogy az ember önálló legyen az energia területén, és ne szoruljon rá külső aktív energiaforrásra. Mert vannak a passzív energiaforrás, ez a természet és az univerzum, és az aktív energiaforrás az pedig a másik személy, meg a táplálék. Erre mondok egy példát. Tegnap következő történt. Én egy olyan ember vagyok, hogy fölkelek, és egy olyan 4 órán belül eszek. Tehát mindig reggelizek. Fölkelés után. Egyébként ez a normális, azt mondják, hogy az a jó, hogyha a felkelés után hamar eszel. Tehát minél hamarabb. Tehát fölkeltem, és akcióba lendültem. Az akció az azt jelenti, hogy gyakorlatilag elkezdtem dolgozni, de olyan vehemenciával, hogy teljesen akcióba voltam, és 3:30 jutott eszembe, hogy még nem ettem egy falatot sem. Tehát délután 3:30 jutott eszembe, hogy egy falatot nem ettem reggel óta, de
Nem úgy jutott eszembe, hogy éhes voltam, hanem úgy, hogy a nejem ott tevékenykedett a konyhába, a kaja környékén. És akkor eszembe jutott a következő, hogy vannak a fényevők, tudod, a fényevők azok úgy működnek, hogy képesek univerzum energiájával táplálkozni, és képesek élelem nélkül tökéletesen, egészségesen élni. Hát mondom, akár bele is kezdhettem volna fényevésbe, de a fényevéshez az kell, hogy igen magas hangulatba és igen magas rezgésbe legyen az ember, hiszen csak akkor tudja megkapni az ember kellő energiát fényformájába. Ez a fény, ez azt jelenti, hogy fehér fényformájába kapja meg az ember az energiát, de ehhez tényleg jó rezgésben kell lenni.